Nem lehet mostanában azzal vádolni a kormányt, hogy ne érzékelné, hogy a nyugdíjasok egyre nagyobb bajban vannak. Ugye egyre másról szólnak a hírek, hogy először infláció követő nyugdíjemelés, aztán egységes 80 ezres nyugdíjprémium, most 13. havi nyugdíj, viszont ezeknek a juttatásoknak a nagy része nem épül be a nyugdíjba. Így, ha csak bőrén lecsupaszítva azt nézzük, hogy a nyugdíjasoknak a sorsa, illetve a bevétele hogyan alakul, akkor a tendencia igencsak nem jó, és erre egy nagyon látványos adatsort tudunk majd mutatni most önöknek, amely azt mutatja, hogy hogyan alakult a nettó átlagbér és az átlag nyugdíj 2000-től elkezdve. Érdemes ezt a lila vonalat nézni, amiből ugye az látszik, hogy a 2000-es évek elején meredeken zuhant az, hogy a nyugdíj, az átlag nyugdíj mekkora százalékát adta az átlagbérnek, volt, hogy ez a 65%-ig is zuhant, aztán utána viszont elkezdett meredeken emelkedni. Ez a mutató volt, hogy 78%-át is elérte az átlag nyugdíj az átlagbérnek, és az is nagyon látványos, hogy 2012-ben, amikor viszont megszüntették a svájci indexálást, na, onnan megint meredeken zuhan az, hogy az átlag nyugdíjak hogyan alakultak, és itt ez egy 2020-ban véget érő adatsor, itt ugye csak 56%-át tette ki az átlag nyugdíj az átlagbérnek. Nyilván ennek alapján nem meglepő, hogy minden ellenzéki párt nagyon régóta és nagyon egységesen szeretné, hogy a svájci indexálást vezessék vissza. Nyugdíjas témáról beszélgetünk, akkor Gurna Endor a vendégünk, a nyugdíjas szervezetek egyeztető tanácsának elnöke. Jó reggelt kívánok! Köszönöm. Ez a kulcs? A svájci indexálás? Ez is igen, igen. Ha az előbbi gondolatokat nézzük, akkor azok a kompenzációk, idézővetett kompenzációk messze-messze nem érik el azt, amit elvettek a vegyes indexálásnak, a svájci indexálásnak a megszüntetésére. Aránypárokat nézzük inkább. Nézzük azt, hogy 2010-ben és 2020-ban mi volt. 2010-ben az volt, hogy a saját jogú nyugdíjak, tehát az özvegyi és a női 40-es nyugdíjak, azok még a 73,4%-át érték el a nettó átlagbéreknek. Ez 10 év távlatában, úgy, ahogy ön mondta, ez most már csak olyan 56% környékén volt, sőt, most 2022-re majd azt fogjuk látni, hogy éppen hogy csak átugorja az 50%-ot. És még egy gondolat, az pedig az, hogy ebben a 10 éves ciklusban volt egy 7-8 éves idézőbetett kövér időszak, amikor a gazdaság növekedésének a lehetősége a gazdasági környezetünk, klímánk okán mértékadóan fogható volt. Gyakorlatilag nyugodt lelkülettel vissza lehetett volna hozni a vegyes indexálást. Pont akkoriban, amikor ez a görbe elkezdett zuhani. Pontosan, 14 és 20 között, tehát 12-ben láthatjuk, 14 és 20 között. Akkor, ha azt megnézzük, hogy 14 és 20 között a bérek hogy alakultak, akkor a nettó béreknek a mértéke 78%-kal nőtt, ezzel szemben a nyugdíjaknak a mértéke az ott a 15% környékén növekedett, az egy negyedét sem érte. És ugye ez a tendencia most is adott ugye a nagy arányú minimálbéremelés, ami jó eséllyel tolja fölfelé. Nem a bérek emelkedésével van a baj. Igen. Az teljesen rendben van, mert egyébként alacsonyak a magyar bérek. Igen, csak ugye a béremelkedés az inflációval jár, amit ugyanúgy megfizetnek a nyugdíjasok is, sőt bizonyos termékekben sokkal jobban. Pontosan. És a nyugdíjasoknál pedig csak infláció követés volt, tehát a gazdaság eredményeiből való részesedés, ez nem érintette meg a nyugdíjasokat. A nyugdíjat mindig ezt hangsúlyozta, hogy ezen változtatni kell. Ugye megfogalmaztak egy elég sok pontból álló javaslat, vagy hát követeléscsomagot, aminek pont az első tétele az, hogy miből. GDP legalább 10%-at fordítsa az állam a nyugdíj-nyugdíjszerű kiadásokra. Most mennyit fordít, és egyébként az uniós átlaghoz képest hol tartunk? Mondok három arányszámot. 2008-9, ez a gazdasági pénzügyi világválság időszaka, egy nehéz időszak. Ekkor a 11,3%-át fordították nyugdíjra és nyugdíjszerű ellátásra. Az azt követő időszakban 10 év elteltével, 2018-19 és 20, tehát 10 év elteltével 8 és 9% közötti. 8,7, 8,3, 8,6. Tehát 8 és 9% között az aktuális GDP-hez illesztettem.
Itt 1% most jelen pillanatban 500 ezer millió forintos nagyságrendet jelent. Ha ezt visszaszámoljuk csak 2% különbséggel, akkor a 10 évvel ezelőttihez képest ez 1000 milliárd forintos nagyságrendű pénzügyi kivonást jelent a nyugdíjrendszerből. És az utolsó kérdésére nagyon röviden. Az Európai Unió megtermelt idézőben egy GDP-jének a részaránya, amit nyugdíjra, nyugdíjszerű ellátásra fordítanak, az messze meghaladja a 10%-ot. Tehát vannak viszonyítási alapok. A magyar kormány az elmúlt 12 esztendőben arányaiban jóval kevesebbet fordított. Mindezt ugye úgy, hogy a demográfia ezt nem indokolja, mert nyilván a magyar is egy előregedő társadalom, tehát egyre több a nyugdíjas. Viszont az a része már indokolhatja, hogy egyre több aktívnak kellene előállítani azt a GDP-t, amiből egyre többet kell a nyugdíjakra fordítani. Kétségtelen. Nyilván. Hogyan? A demográfiai folyamatokat befolyásolni kell, de olyan eszközökkel, amelyek valóságban motiváló eszközként jelennek meg, és nem ott segítenek a tetején, ahol egyébként... Na most ezt a sok-sok statisztikai makroszámot, hogyha lefordítjuk a nyugdíjasok nyelvére, akkor mi az a nyugdíjemelés, és milyen elosztásban kiknek, amit adni kellene? Vegyes indexálást kell csinálni. A vegyes indexálást az én értékítéletem szerint szolidárisan kell megtenni, mégpedig úgy, hogy az infláció követés, ami ma megvan, azt mindenki megkapja. Az infláció követésen felül is kapjon mindenki, csak talán lehet olyan módszert találni, hogy a kisebb nyugdíjasok arányában nagyobb mértékű, a nagyobb nyugdíjasok 5-600-800 ezer forintos nyugdíjasok arányában a gazdasági növekedésből származó forrásokból kevesebbet kapjanak. Az olló nem így nyílik tovább, hanem nagyon-nagyon lassan elkezd tudni zárulni. És megélhető alapot jelent mindenki számára, a kis nyugdíja számára is. Éppen ezért van az, hogy a 28.500 forintos teljes jogú nyugdíjnál, a 20 év szolgálati utáni teljes jogú nyugdíjnál a legkisebb összegeket emelni kell. Mi azt mondtuk mindig a NYUSZET részéről, hogy ezt minimum a nettó minimálbér 50%-ára. Az 2023-ban, mondjuk az első olyan esztendőben kormányzás, a mai kormányzás követően olyan 70 ezer forint körül. Na jó, csak erre ugye mindig azt mondják, hogy egy csomó más juttatás, például a családi pótlék, illetve a gyermekellátási juttatások egy része is ehhez kötődik. Le kell választani róla. Ez csak és teljes jogú nyugdíj összegeként értelmezendő, és utána fel kell építeni a szociális típusú támogatási rendszerhez illesztetten egy alapszózót, amely. Ez örökzöld téma lesz a kampányban, úgyhogy biztos, hogy fogunk még róla beszélni. Köszönjük szépen. Köszönöm.